A mezőtúri Túrtű foltvarró szakkör kiállítása nyílik meg szeptember 7-én a Közösségi Házban. Hogyan tudná nekünk bemutatni a kiállítás anyagát? Mit láthatunk itt? A kiállítás anyagáról annyit, hogy igyekszünk új technikákat tanulni. Ebben az évben volt két nyílt napunk, amikor meghívott előadókkal újabb technikákat sajátított el a szakkör. Az egyik a lyukaskvilt, ami ott jobbról látható majd. Acélosné Solymár Magdi jött hozzánk Szekszárdról. A másik pedig a szabadgépi tűzés, ami nagyon-nagyon érdekes új fajta technikája a foltvarásnak, és igyekeztünk a most kiállított munkákat ennek a jegyében fölrakni. Jelenleg hányan vesznek részt a szakkör munkájában? 26 tagunk van, 22 aktív, akik mindig ott vannak szinte. A többiek hol jönnek, hol nem, egyéni elfoglaltság vagy betegség miatt szoktak hiányozni. Ön is részt vesz a szakkör munkájában, mióta kapcsolódott be ebbe a munkába, és hogyan tudná bemutatni ezt az alkotói munkát? Én 5 éve csatlakoztam a szakkörhöz, és adott nekem egy új életet. Amikor nyugdíjba mentem, akkor egy ideig valahogy úgy nem találtam a helyemet, és egy véletlen látogatás során, amikor ide betoppantam, olyan kedvesen fogadtak és hívtak, hogy én, aki azt gondoltam, hogy nem tudok ilyen kis darab anyagokat összevarni, és nincs hozzá türelmem, megpróbáltam, és itt ragadtam. És nagyon ajánlom mindenkinek, aki szereti az alkotó, önálló munkát, mert ez egy olyan, hogy nem is szerelem, hanem szenvedélyé válik. Egyszerűen nem tud az ember már másra gondolni. Meglát valami kis darabot, akkor abban már benne van a következő munka, mint mikor a szobrásznak a kőbe ott van a szobor. És nem csak ezt a sikerélményt élvezzük, amit ez jelent, hanem a közösséget is. Mert ez a 20 akárhány ember, ez egy annyira jó közösség, hogy öröm együtt lenni. Öröm behozni az otthon elkészített, vagy éppen darabban lévő munkát, és öröm együtt dolgozni, és nagyon nagy öröm, amikor elmegyünk kirándulni, vagy kiállításokra, országos rendezvényre. Tavaly voltunk a virágkiállításon, de országos... Országos foltvarókiállítás is volt akkor, Dolányi Anna rendezte. Hát sajnos az idén nem mentünk el Pécsre együtt, mert ez nagyon nagy út. De hogyha közelebb van, akkor Kecskemétre, Debrecenbe, erre a Pestre elmegyünk együtt, busszal, és akkor ez egy kirándulás is. Szóval, aki olyan elfoglaltságot akar magának keresni, amiben kiteljesedhet egy esetleg korábban nem is tudott tehetsége, mondhatom azt, hogy tehetség, ugye? Inkább a szorgalom, 90% szorgalom, 10% tehetség elég ehhez a technikához. Mindenki nagyon igyekszik, és nagyon jókedvűek vagyunk. Vicceket mesél, jó együtt, jó dolgozni, és ennek még van egy olyan nagy előnye, hogy amíg az ember a kezét emelni tudja, meg lát, addig nincs korhatár. És akár 100 éves korunkig is csinálhatjuk, ha képesek vagyunk rá. Ebben a hónapban is tartanak nyíltnapot, szeptember végén. Kiket várnak erre a nyíltnapra, és hogyan fog kinézni ez a pár nap? Szeptember 24, 25, 26-án lesz itt ebben a teremben közös varrás, amelyre eddig 54-en jelentkeztek az ország különböző pontjairól. Épp ma szóltak még Paksról, hogy szeretnének jönni, de Miskolctól, a Vajdaságból, Orosháza, Mezőkovácsháza, Békés Csaba, Gyula, sorolni sem tudom, Túrkevéről 7-8-an jönnek. Első nap táskavarrással töltjük az időnket reggeltől estig. A második napon hullámos illúzió a neve annak a technikának, amit tanítunk. A harmadik napon pedig ötletbőrzét szoktunk tartani. Mi fölkészülünk 5-6 új ötlettel, de akik jönnek, azok is bemutatják az újdonságaikat, a legszebb munkáikat. És ilyenkor egy pályázatot is értékelünk, a legszebb munkákat, a legötletesebbeket, tehát többféle kategóriába osztjuk ki a díjat az itt jelenlévő 50-60 foltvaró lánynak, asszonynak. Alpolgármester úr, hogyan értékelné a klubok munkáját mezőtúron?
Én nagyon pozitívan és nagyon nagy örömmel, hiszen városunk színes fénypontja, illetve kulturális remek műveit, amit például itt szétnézünk, vagy akármelyik klub műsora. Tehát én úgy gondolom, hogy ez egy olyan követendő példa, amit a fiataloknak is mindenképpen át kéne venni, hiszen legtöbbjük a számítógépek előtt ül, és nem nagyon jár közösségbe. A klubok tagjai nagyon aktívak, egymáshoz járnak, egymás rendezvényeire elmennek, és ugye nagyon sok színes folttal gazdagítják a város. És én hálás vagyok, és önkormányzatunk amennyire tudja támogatja ezeket a rendezvényeket, illetve amiben tudunk továbbra is segítünk, és köszönjük szépen a munkájukat.